Öcsém, azt nézd meg. Azt nézd meg, figyelj már. Öcsém, told ide a seggedet. Gyere, cica. Ne félj. Nem tudsz köszönni? Mitől van ekkora arcod? Mit kerestek itt, haver? Nyugalom, haver. Mi? Mi a fasz csináltok az én területemen? Semmit, csak beugrottunk egy lemezboltba. Pár CD-ért. Higgadj le, tesó. Hallottad, tesónak hívott haver. Nem akarunk zűrt, tesó. Nem akartok zűrt? Fogd be a kis pofád! Ha még egyszer tesónak hívsz, letépem a fejed. Megint tesónak hívott. Ja, bazze. Mi a faszt kerestek itt, ha? Ajándékot hoztatok nekem? Ha? Ezért van itt a kis csaj. Sárga puliszi. Nyugalom! Finoman bánok majd vele. Na, húzz a picsába! Hé, Húzz a picsába. Vagy téged is megbaszok, kisköcsög. Mi van, kis van? Kinyírlak, megbaszunk. Mondtam, hogy ne tesózz, mert véget. Vigyázz a seggedre! ne, hagyjatok! Á, remek. Még egy pöcs, aki az ázsiai csajokra gerjed. Maradj Istenem, nyugton. ilyen se volt még. Baszki. Mi a neved, cica? Húzz el innen, kis A köcsög. neve? Hagyjatok békén. Ne ugrálj már, bazze. Maradj nyugton. Fogd a farkad, ami mindenre rágerjed, ami mozog, és szépen hűtsd le. Ez a nevem. Mit képzelsz? Kihez beszélsz? Szerinted kihez? Azt hiszed vicces vagy, mi? Ha? Bazze, kemény Mi van? kis Most csaj. megütsz, ha? Mert ez a jellemző az ilyenekre. Rövidebb pórázon kéne tartani a kis picsát. Nyakörv kéne a kis kurvára, azzal megszorongathatnád. Ez szép. Milyen változatos a szókincsed. Na ja. Egymás után bazeg. lepicsáztál és lekurváztál. Őrült a csaj! Az jó, Mi van? azt bírom. Ugat, kurva. Hagyjatok! Gyere, megcsinálom. Bazd meg! Sosem adott fel, mi kisanyád? Meg kell leckéztetned. Be kéne tömned a pofáját. Hagyjatok! De gyere csak ide szép. Ne ellenkezz. Hé! Mi a fasz bámulsz, öreg? Ha? Mit kerestek itt, niggerek? Nigerek. Mi Mit van? mondtál? Húzz el innen, te hópihe, amíg még tudsz. Lép le, Hoppa, köcsög! elpályázol. Mi a faszt akarsz? Feltűnt már, hogy időről időre belefuttok valakibe, akivel nem kéne baszakodni. Én vagyok az. Húzzál már el, baszod, totál lökött vagy. Húzd el a beled, mielőtt szétrugom a ráncos fehér valagad. Nem normális, bassz meg. Mi a fasz csinál? Mit csinálsz? Mi van? Mi a faszomat művel? Beszarok! Be a kocsiba. Bazd meg! Ez nem normális, teljesen hülye, baszki. Beszarás! Rágfogta az ujját. Ah! Bazd meg! Higgadj le, tarta, jó? Baszki! Nyugi, öreg. Kos legyen, baszd meg. Nem hallgattok a szép szóra. Befelé a kocsiba. Szállj be a kocsiba. Higgadj le, öreg. Fogd be, kislány. Mi a fene volt ez a tesózás? Niggernek képzeled magad? Nem akarnak a tesóid lenni, ami érthető is. Na húzd el a fehér segged nyomás haza. Minden jót. Ja, neked is. Ó, igen.